1989 óta ünnepeljük Nemzeti Kultúránk napját január 22-én. Annak emlékére, hogy Kölcsey Ferenc 1823-ban ezen a napon véglegesítette Csekén a himnusz kéziratát. Iskolánkban énekkel, verssel és zenével szeretnénk felhívni a figyelmet kultúránk szépségére, nemességére. Első műsorszámunk nem is lehetne más, mint Kölcsey Ferenc himnusza. Előadja Mester Dóra, aki a Kölcsey Ferenc versmondó és népdal éneklési versenyen harmadik helyezést ért el. Kölcsey Ferenc. Himnusz. A magyar nép zivataros századaiból. Isten, áld meg a magyart jókedvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tél. Hozd rá végeztendőt. Megbühötte már a nép a múltat, s jövendőt. Őseinket felhozzád Kárpát szemvércére, általad nyert szép hazád vendegúznak vére, s merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Éltünk Kunság mezein, ért kalászt lengettél, Tokaj szőlővesztein nektár csepegtettél, zászlón gyakran plántálád vad török sáncára, s nyögte Mátyás búsadát Bécsnek büszke vára. Haj, te bűneik miatt gyúlt harag kebledben, s elsültád villámid a dörgő fellegedben. Most rabló mongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktől rabigát vállainkra vettünk. Hányszor zengett ajkain ozmán vadnépének, vert adunk csonthalmaink győzedelmének. Hányszor támadt te fiat szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt magzatod hambedre. Bújt az üldözött, s felé kardjó barlangjában. Szerte nézett, s nem leli honnyát a hazában. Bértre hág és földbe száll, bús kétség mellette, vérözöl lábainál, s lángtenger felette. Várállott, most kőhalom. Kedd, s öröm röpkedtek, halálhörgés, sírolom zajlik már helyettek. S a szabadság nem virul a holdnak véréből, kínzó rabság könnye hull árvánk hőszeméből. Szánd meg, Isten, a magyar kidvészek hányának, nyújts feléje védőkart tengerén kínjának. Bal sors, akit régen tép, hozd rá végeztendőt. Megbűnhődte már a nép a múltat, s jövendőt. Következzen ének és zene. Garai Hajnal a Gimes Együttes Dunapartján című kompozícióját mutatja be ukulele kíséret. Yeah.
Virrasztott a szív égő romja mellett.
hogy tévedt, sújtott embertársinak iránta a gyors erőt vigasztalás. Az el nem ismert érdemhőségiket, midőn már elmúltak, s midőn ingyen tehette. Csúfos háladattal kezdett imádni a galád világ. Népboldogító eszmék vértanúi, ők mind a többi rongykereskedővel, ez untfejek se megkorhat szívekkel, rossz szenvedélyek oktatóival, ők mind együtt a jók a rossz miatt egymágja üszkén elhamvadjanak. Ó, nem. Nem. Amit mondtam, fájdalom volt, hogy annyi elszánt lelkek fáradalma, hogy fényes elmék a sárfiait a süllyedéstől meg nem menthetik, hogy még alig bír a föld egy zugot, egy kis virágt a puszta homokon, hol legkelendőbb név az emberé, s a teremtés ősi jogai enévhez ember advák örökül. Kivéve, aki feketén született, mert az varonnak tartják-e dicső, és az Isten képét szíjjal ostorozzák. És mégis fáradozni kell. Egy újabb szellem kezd felküzdeni, egy új irány tör át a lelkeken. A nyers fajokba tisztább érzeményt, s gyümölcsöző eszméket oltani. Hogy végre egymást szívben átkarolják, s uralkodjék igazság, szeretem, hogy a legalsó kóris konyhajában mondhassa biztos, nem vagyok magam. Testvérim vannak számos milliók. Én védem őket, ők megvédnek engem. Nem félek tőled, sors, bármit akarsz. Ez az, miért csüggedni nem szabad. Rakjuk le hangyaszorgalommal, amit az agyunk az ihletúrákban teremt. S ha összeboltunk minden kiskövet, építsük egy újabb korbábelét, még oly magas lesz, mint a csillagok. S ha majd benéztünk a menny ajtaján, kihallhatunk az angyalok zenéjét, és földi bérünk minden cseppjei magas gyönyörnek lángjától hevültek, menjünk szét, mint a régi nemzetek, és kezdjünk újra tűrni és tanulni. Ez hát a sors. És nincs végsemmiben. Nincs. És nem is lesz még a föld, ki nem hals, meg nem köpülnek élő fiai. Mi dolgunk a világon. Küzdeni. És tápot adni lelki vágyainknak. Ember vagyunk. A föld. És az ég fia. Lelkünk a szár, mely ég felé viszen. És mi ahelyett, hogy törnék fölfelé, unatkozzunk, s hitvány madárgyanát, osványi szabját szokva jeldegéljünk, mi dolgunk a világon? Küzdeni, erőnk szerint a legnemes pekér. Előttünk egy nemzetnek sorsa áll. Ha azt kivittük a mély süllyedésből, s a szellemharcok tiszta sugaránál olyan magasra tettük, mint lehet, mondhatjuk, délvén őseink korához. Köszönjük élet, áldomásidat. Ez jó mulatság. Férfi munka volt. Arany János Ágnes asszony című alkotását elmondja kis Ágnes. Arany János Ágnes asszony. Ágnes asszony a patakban fehér lepedőjét mossa. Fehér leplét, véres leplét a futó hab elkartossa. Ó, irgalom atyám adjál! Oda gyűl az utca gyermek. Ágnes asszony, mit mos kelmed? Csitte, csitte! Csibin vére keveri el a gyors leplet. Ó, irgalom atya, ne adjál! Összefutnak a szomszédnők. Ágnes asszony, hol a férjed? Csillagom, hisz ott bent alszik, ne menjünk be, mert fölébred. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el. Jön a hajdú. Ágnes asszony, a tömlöcbe gyere mostan. Jaj, gondolom, hogy mehetnék még e foltot, ki nem mostam.
Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Mély a börtön. Egy sugár száll odaférni, alig képes. Egy sugár a börtön napja, éjje pedig rémtől lépes. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Szegény Ágnes naphosszant a néze kis világgal szembe. Nézd merően. A sugárka mind beleférne egy fél szembe. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Mert alig, hogy félrefordul, rémek tánca van körüle. Ha ez a kisfény nem volna, úgy gondolja, megőrülne. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Íme azonban időtelve börtönének zárja nyílik, s Ágnes a törvény előtt megáll szépen, ahogy illik. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Öltözetjét rendbe hozza, kendőjére fordít gondot. Szökhaját is megsimítja, nehogy azt higgyék megbomlott. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Hogy belép a zöld asztalnál tisztes őszökőnek sorra. Szánalommal néznek őre. Egy sem mérges vagy mogorva. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Fiam, Ágnes, mit műveltél? Szörnyű a bűn, terhes a vád. Ki a tettet végrehajtás szeretőd, ím maga van rád. Ó, irgalom, atya, ne hagyja. Ő vitom fog veszni holnap, ő ki férjedet megölte. Holtig vizen és kenyéren raboskodva bűnöd ölte. Ó, irgalom, atya, ne hagyja. Körültekint Ágnes asszony meggyőződ népeziről. Hallja a hangot, érti a szót, s míg azt érti meg, nem őrül. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! De amit férjéről mondtak, a szó oly visszásan tetszik. Az világos csak, hogy őt haza többé nem eresztik. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Nosza sírni kezd, zokogni, sűrű zápor könnye folyván. Iliumról pergő harmat hulló vízgyöngy hagyjú tollán. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Méltóságos nagy uraim, ézzel Isten kegyelmetek! Sürgetős munkám van otthon, fogva én itt nem ülhetek! Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Mocsok esett lepedőmön, ki kell a vérfoltot vennem? Jaj, ha ezt ennyit maradna, hová kéne akkor lennem? Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Összenéz a bölcs törvényszék hallatára így panasznak. Csendesség van. Hallgat a száj. Csupán a szemek szavaznak. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Eredj haza, szegény asszony! Most fehérre mocskos lett. Eredj haza! Isten adjon erőt ahhoz is kegyelmet. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! S Ágnes asszony a patakban lepedőjét újra mossa. Fehér leplét, tiszta leplét a futóhab elkaptossa. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Mert hiába tiszta a gyolcs, benne többé semmi vérjel. Ágnes azt még egyre látja, s éppen úgy, mint akkor éjjel. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Virradattal késő estig áll a vízben széke mellett, habzilálja rezgő árnyáit, haja fürtét kósza szellet. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Oly világos éjjelenként, mikor a vízfoltra csillog, maradozó csattanással fehér sulyka messze villog. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! És ez így megy évről évre, télen, nyáron, színet nélkül. Harmat arca hőnapon ég, gyönget érde fagyban kékül. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! Őzbe fordul az ilált haj, már nem holló, nem is ében. Torzalakú ránc verődik, szana szét a sima képen. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! S Ágnes asszony a patakban régi rongyát mossa, mossa. Fehér leple foszlányait a szilajhab elkaptossa. Ó, irgalom, atya, ne hagyj el! A hazaszeretet egyik legnagyobb
lírai megfogalmazását Radnóti Miklósnak köszönhetjük. A vers címe Nem tudhatom. Előadja több versmondó verseny győztese Kondor Boglárka. Radnóti Miklós. Nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak a tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt elángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd a földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az uton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröstű fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképet állj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat, vad laktanyát. De nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szerint anyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket. Még én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös, gyümölcsös, szőlőt és sírokat. A sírok közt anyukát, ki halkan sírokat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem. Az bakterház, s a bakter előtte áll, s üzen. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma. A csóka kéze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolába mendén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap egy hőre léptem én. Én itt tekő, de föntről el kő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csecsszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik sötét pincikbe bújva, míg jel nem ír hazánkra újból a béke ujjas foltot szavunkra, majd a frisszóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, vélesztő éjfelleg. Ünnepi műsorunkat zenével zárnánk. Fabó Csenge és Megyik Róza kovalatúója Ronnak játszik. A megtisztelő figyelmet megköszöni a fellépők nevében a műsorvezető Kovács Panna.